milliárdokat hagytak veszni az állami rezsitámogatásból, a kormányzattal tárgyalni nem hajlandó, így működésképtelen DK-s vezetésű önkormányzatok, ezért feloszlatásukat kezdeményezte a kormányhivatalnál ma a Mi Hazánk mozgalom. A rezsinövelés miatt adható költségvetési kormányzati segítség részleteiről szóló egyeztetésre Budapest 23 kerületéből 6-nak a vezetője nem ment el. Lényegében a DK-s polgármesterek szabotálták azt. Zsigeri ellenzékiségük miatt így kerületenként mintegy 500 millió forinttól fosztották meg a lakosokat, míg minden más tárgyalni hajlandó polgármester jelentős kompenzációt ért el. Szánalmas magyarázkodás most az a DK-s blöff, hogy perelni készülnek az Orbán kormányt. Ez jogilag is abszurd. Nyilvánvalóan nem is lesz ilyen, ennek nincsen semmilyen jogalapja sem, egy pótcselekvésről beszélhetünk. A DK-s polgármesterek együtt akartak leülni tárgyalni a kormány biztossal, mert féltek attól, hogy külön tárgyalva kijátsszák őket egymás ellen, ami azt mutatja, hogy még egymásban sem bíznak a DK-s polgármesterek, hátbaszúrástól tartanak. Gyalázatos, hogy miközben most a közösség pénzéről lemondanak, aközben nem szégyelték elfogadni az Amerikából érkező milliárdokat közös kampányuk finanszírozására. Az is szomorú, hogy a Fidesz helyi politikusai egy szalmaszálat sem tettek keresztbe azért, hogy az önkormányzati költségvetéseket állami rezsitámogatáshoz juttassák, ami hát normális esetben megilletné őket. Például a befolyásos parlamenti KDNP frakcióvezető Simicsko István egyben a Fidesz új budai elnöke, bár alapszervezetét nemrég feloszlatták, helyi frakciójuk is két részre szakadt, már harmadik frakcióvezetőjüket választották meg, illetve váltották le a korábbiakat, tehát meglehetősen működésképtelenek, de mégis joggal várnánk el az ellenzékben lévő fideszes képviselőktől is a helyi önkormányzatokban, hogy valamit tegyenek annak érdekében, hogy az önkormányzatnak jogosan járó költségvetési rezsikompenzációra jogosultak legyenek. Fájó, hogy mindeközben, ha a saját juttatásaikról van szó, akkor a színfalak mögött viszont kitűnően meg tud egyezni a Fidesz és a balliberális szivárványkoalíció a háttérben. Például az ország ötödik legnagyobb önkormányzatának minősülő, előbb említett Újbudán folyamatosan növelik a fizetett pozícióik, például a bizottsági helyeik számát önmaguk számára. A megduplázott számú önkormányzati alpolgármesterek fizetését is a törvényi maximumban határozták meg, erre is egyedüliként szavazott nemmel a Mi Hazánk mozgalom politikusa, miközben sajnos a Fidesz ezt is támogatta. A Magyarország helyi önkormányzatairól szóló törvény 132. paragrafus első bekezdés F pontja alapján az önkormányzatok törvényességi felügyeletét ellátó kormányhivatal javasolhatja az önkormányzat feloszlatását a belügyminiszternek, aki a kormányon keresztül az alkotmánybírósághoz kell forduljon. A tárgyalás, illetve működésképtelen DK-s többségű vezetésű önkormányzatok feloszlatását ma az illetékes kormányhivatalnál kezdeményezte a Mi Hazánk mozgalom. Az előrehozott választásokkal lehet ugyanis csak tiszta vizet önteni a pohárba. Az elvtelenül egyesült szivárvány koalíció a belharcok miatt már fel is bomlott a főváros legnépesebb kerületében, Újbudán, ami a DK fővárosának is tekinthető sajnos, így ott már a múlt hónapban a képviselőtestület feloszlatását kezdeményezte a Mi Hazánk mozgalom önkormányzati képviselője Szecsődi Patrik. Politikai harc áldozata lett ismét Újbuda. A baloldali városvezetés még részt sem vett a kormány által meghirdetett egyeztetésen. Dr. László Imre úgy döntött, hogy a pártpolitikai érdekei fontosabbak, mint a kerület lakói. Megmutatta, ő soha nem fog együtt dolgozni a kormánnyal. Ez a viselkedés nem csak elítélendő, hanem teljesen elfogadhatatlan.
Az önkormányzatok azért vannak, hogy a kerület lakói érdekeit szolgálják, és nem azért, hogy a kerület ellen dolgozzanak. Nincs mentség, nem létezik olyan mentség arra, hogy László Imre nem ment el erre az egyeztetésre. Nem élhet vissza a helyiek életszínvonalával, csak azért, hogy később a mártír szerepét magára felöltse. A városvezetésnek és a kormánynak együtt kell működnie a válság idején. Miközben a baloldal szabotálja a rezsitámogatásokat, a helyi Fidesz álságos módon kapva kapott az alkalmon, és megtámadta az önkormányzatot. Simicskó István, a KDNP frakcióvezetője, ezt szalmaszállal sem tett keresztbe, hogy tegyen valamit az újbudaiak érdekében. Pusztán politikai hasznot látott ebben a sajnálatos helyzetben. Együttérzés és együttműködés nélkül nehéz megoldani a válsághelyzeteket. A politikai harcokat félretéve konstruktív együttműködés az egyetlen lehetőség, hogy az embereket képviseljük. Ha együtt dolgozunk, együtt is fogunk győzni a válság fölött. A Mi Hazánk mozgalom újbudai képviselői készek tárgyalni az emberek érdekében. Újbuda és a főváros ennél többet érdemel.